Brüsszel. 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 És Trianonnal mi van? Sziasztok, én Tompos Márton vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum vlogja. A propagandás részben foglalkoztunk azzal, hogy a kormány miként kezeli az uniót, de nem árt még egy áttekintés. Brüsszelből folyamatosan rossz hírek és nagyon kemény nyomásgyakorlás érkezik Magyarországra. Hogy Brüsszel megpróbálja megakadályozni a magyarországi rezsicsökkentést. Brüsszelnek és a nemzetközi pénztőkének nem számít az európai emberek biztonsága. Van tehát ez a minket akadályozó, bennünket megtámadó, ránk nyomásgyakorló Brüsszel, de hát mit akarnak tőlünk ezek a szégyenteljesek? Semmit, legalábbis ilyen formában semmit, mert Brüsszel így nem létezik, az Unió nem így működik, és ezt a politikai vezetésünk már akkor is tudta, amikor 2004. május 1-én tagok lettünk. Inkább nézzük meg, hogy mi az, amit az Unió tényleg elvár egy tagországtól, mind a jelentkezéskor, mind utána. Először is fontos, hogy az összes tagállam áldását adja a dologra. Ez például a horvátoknak volt gond, akiknek először meg kellett egyezniük a szlovénekkel egy területi vitában, ahhoz, hogy bekerülhessenek. Aztán fontos, nyilván, hogy az adott állam polgárai is akarjanak csatlakozni, emiatt volt nálunk is 2003-ban népszavazás. A harmadik pedig, hogy a jelentkezőknek át kell venni az uniós törvényeket és szabályozásokat. Ezeket összesen 35 fejezetben foglalták össze, amik lefednek kb. Mindent az adópolitikától a halászatig, a környezetvédelemtől a tömegközlekedésig. Bizonyos esetekben viszont az EU is tesz kivételt, és átmenetileg felment egyes tételek betartásától. Ilyen volt nálunk a földmoratórium, azaz, hogy egészen 2014-ig magyarországi lakcím nélkül külföldi nem vehetett hazánkban földet. Mondjuk azóta sem ez a legnagyobb gond a földek körül. Arról pedig, hogy ezekért a vállalásokért cserébe mennyi pénzt, munkavállalási, tanulási és utazási lehetőséget kapnak az uniós államok egymástól, már kismillió cikk született. De van egy olyan dolog, ami nem nagyon szokott előkerülni, pedig magyarként ez az egyik legfontosabb, amit az Európai Uniótól kaptunk. És ez a Trianonra adott válasz. Kifejtem. Trianon ugye a magyar történelem egyik legszörnyűbb eseménye, ez a 100 évvel ezelőtt a fejünk fölött meghozott döntés, semmihez nem hasonlítható. És itt ez a 100 év a lényeg, mert ennyi idő alatt se a magyar politikai elit, se az értelmiség, se senki más itthon nem volt képes értelmes választ adni arra, hogy mit is kellene kezdenünk a helyzettel. Az Európai Uniós tagságunk viszont legalább azt lehetővé teszi, hogy bárki szabadon utazhasson, tanulhasson, dolgozhasson, vagy éppen vállalkozhasson, akár Kolozsvárról, Szegedről, Eszékről, vagy Komáromból származik. Ha pedig részt veszünk az unió fejlesztésében, akkor egy szép napon talán újra elérhetjük, hogy mindegy, hogy valaki Erdélyből, a Vajdaságból, Kisalföldről, vagy éppen a Felvidékről származik, ugyanolyan lehetőségei lesznek, és a kárpát-medencei magyarság, ha csak részben is, de újra egy határok nélküli egységes közösséget alkothat. Ehelyett viszont mit csinálunk? Brüsszelt meg kell állítani. Brüsszelt tehát meg kell állítani. Brüsszelt meg kell állítanunk. Nézzétek, az Unió nem tökéletes, a döntéshozatala tetűlassú, a külpolitikája töketlen, a bürokráciáját meg áthatják a lobby érdekek. Sőt, azt sem állítom, hogy az Unió megoldást Trianon tragédiájára, mert nem az. De még mindig ez a legjobb irány, amiben az elmúlt 100 évben elindultunk, ezért nekünk, a magyaroknak akkor is támogatni kellene az egészet, ha közben nem tömnének ki pénzzel. Ezért arra kérünk, hogy ha egyetértetek azzal, hogy ki kell állnunk az EU tagságunk, illetve hogy általában az európai értékek mellett, akkor gyertek el május 1-ére a tüntetésünkre, illetve osszátok meg ezt a videót, hogy mások is átérezhessék, hogy mi forog most kockán. Az eseményt megtaláljátok a leírásban, kommentálni tudtok lent, feliratkozni oldalt, találkozunk a jövő héten. Sziasztok!